helyzet, ne aggódj, az a srác már jelzett, és különben is ez a végállomás, csak a busz megy tovább, és senki más. Aztán leszálltunk, tényleg nem lakom messze, itt van a kezem, fogd meg persze, csak ha nem gond neked, hogy más is látja, mert ilyen vagy te, mindig más barátja vagy barátnője. De pont ez a lényeg, hogy pontot járkálj, hogy mások néznek, és pont olyankor, hogy épp szép legyél, mert ha nem így lenne, hát el sem jönnél velem. Egy ilyen furcsa sráccal, aki társasággal vagy egy gitárral járja az utat, és azt akarja, hogy el sem hiszi, hogy már rég megkaptam, mert nem veszi észre, mert egy ilyen fajta a csuklós busz is átmehet rajta, mert a szívével lát, és az ritkán látja, hogy a benne lakó épp nem azt várja, de mégis mindig pont olyat adnék, pedig rosszat a létnek sem akarnék, és megteszem újra, megteszem 100-szor, és előveszem, ha kell én bárhol, mert nem vagyok egy szívbajos marha, nem lát senki, fogd meg rajta, de ha nem akarod, hát azt is értem, de pont ez az, amitől annyira féltem, hogy fennmaradt, az akarlak a buszon, meg a szeretnek hiányzol, de leszállt a pofon, aki beállt mellém olyan lendülettel, de pofán bánta, na jól van, tedd el, mondtad, és láttam, hogy tényleg így van, na eddig tartott, de nem ezt vártam, aztán elmentél, én meg itt maradtam, ami alattam volt, most már nincs alattam, és szédültem nagyon, de lehet jó most, mert nem raktam el otthon azt a sok fost, ami szőnyege hever, és tényleg útban van, de leszartam, mert beléd zúgtam, és a hazaérek, majd elesek benne, de rájövök majd, hogy a felesem lenne, ha nem úgy élek, ahogy eddig éltem, és nem úgy teszek, ahogy eddig tettem. De gitár lettem, tőled rezgett az én testem, de most leszakadtál, és már csak csend van, a sarokba dobva elhallgattam, de elhiszem lassan ennek így kell lenni, leszarom és elmegyek új húst venni, hogy aztán valaki majd újra elszakítsa azt a jódat, megint félbe hagyja, mert így megy ez, de ha neked így jó, a zenész ettől lesz így csóró, mert mindegy a zsebembe mennyi lapul, és ettől vagyok én ennyire szarul, hogy a húrra megy el az összes pénzem, de egyszer én is csak megértem, hogy tök jó dolog gitárnak lenni, bár mindig más után kell zengni, de mit érne ez a zene végül, mert a húr sem feszül a gitár nélkül, mert kell az egyik, ez a másik, az ember bármilyen dalt játszik.